Erőt! Jó. Bocsánatot kérek. Elnézést. Bocsánat. Akkor meg jó megerősített. Kurvára erősödjük. Marad elől a kezdeni. Jaj, de finom. Jó. Ja, már ott figyelni arra, hogy legyen a nyaka mindig a víznek megfelelően meghajlítva beteg. Mind a négyszögbe vágtál nála. Nem jobban, de nem is kevésbé. Ide nézzél végig. Ide, ide, ide. Jól van! Gyere jobbról még egy ilyet! És ne húzd a